Meg is érkeztem Annához, akivel adventi koszorúkat fogunk készíteni. Úgy tudom, hogy egy hagyományosabb és egy új stílusúbb koszorút is fogunk készíteni. Miért ezzel a kettővel készültél most nekünk? Hát van a hagyományos 3 lila 1 rózsaszín, ez a katolikus vallás szerinti gyertyagyújtás, illetve van a zöld, ez a sötétebb erdőzöld, ez egy ilyen újabb generációs adventi koszorú. Illetve nobilis alappal készültem, mert ez sokkal tartósabb, mint a többi, nem szárad meg olyan könnyen, vagy ha esetleg megszárad, akkor sem potyog. A lila szín a liturgiában a bűnbánatot, a rózsaszín az örömet jelenti. Nagyon kell vigyázni a ragasztópisztollyal, mert 200 fokos és borzasztóan tud égetni. Én először a gyertyatüskével kezdeném, segít megóvni attól, hogy esetleg lakástűz legyen belőle. Én azt javaslom, hogy kezdjünk a nagyobb díszekkel és termésekkel, és utána majd szépen lassan kiegészítjük az üres területeket a kisebb. Rendben. Ez micsoda? Lime. Lime, tényleg. Nagyon szeretem használni a gyapotot, ez nagyon szépen mutat, és szerintem ezzel a kis fehér kis habos-babos részével nagyon illik a karácsonyi hangulatba. Ez egy fahéj, ha jól látom. Igen, szagold meg nyugodtan. És miért törtük ketté? Sokkal szebben lehet vele díszíteni, és sokkal intenzívebb az illata. Azért arra figyelni kell, hogy ne legyen túl sok dísz se a koszorún, ugye? Hogy ne essünk túlzásokba. Hát igen, el lehet menni egy ilyen nagyon extra stílusba is, de talán a kevesebb néha több. Úgyhogy én inkább azt javaslom, hogy termésekkel, illetve gömbökkel készítsük el az adventi koszorút. Jelentős tárgyá vált az adventi koszorú, amely a kör alakjával a végtelenséget jelképezi, a gyertyáival a megújuló világosságot Krisztus személyével. Az egyházi szín elképzelésekkel azonos az adventi koszorú lévő gyertyáknak a színe. Ilyen lelki felkészülésnek az eszközévé vált. Emellett egy családi élmény is lehet az alkotás, ha a szeretteinkkel közösen készítjük el az asztali szimbólumot. Szerintem lassan meg is vagyunk, és akkor most jönnek még a szalagok, ugye? Igen, csinálsz egy fület, és csinálsz még egyet, és ezt a kettőt Nekem egy kicsit lassabb. Igen? így összehajtogatod. Áthurkolod, és megpróbálod meghúzni. El is készültek a koszorúink, nem volt egy sok idő, szerintem egy fél óra volt körülbelül. Én mindenkit arra bíztatok, hogy csináljon otthon magának egy saját készítésű adventi koszorút.